A Media Design BA szak különböző évfolyamai különböző területekre nyernek betekintést, megismerkednek a multimédia látványtervezés feladataival és dilemmáival, megjelenik a programban az audiovizuális tervezés, a kreatív kód, a fizikai számítástechnika, akár a játéktervezés, de olyan komplex folyamatok is, mint egy műnek a létrehozása, adott esetben a performativitás vagy a kinetikus installációkészítés műfajaiban. Az első fél évben volt ez a média stúdiumok, ami ugye abból áll, hogy a médiaintézetes hallgatók, ugye a grafikusok, a fotósok, az animációsok és a média dizájnosok így együtt ilyen csoportokban dolgoznak, ami nagyon jó csapatépítő. A harmadik év első szemeszterében a hallgatók 3 nagy tervezési feladattal találkoznak: a videóújságírás, a videóklipkészítés és a multimédia tervezés. Hallgatóink projektjei kivitelezése közben fúrnak, faragnak, vágnak, fűrészelnek, 3D terveznek, 3D nyomtatnak, világítanak és felvesznek. Ami tök jó volt szerintem így az egészben, hogy nagyon sok eszközt adtak a kezünkbe, hogy egy hétig operatőr kurzus, egy hétig fotózzunk, egy hétig nézzük meg a Greenboxot, aztán az Aftert, hogy az mit tud, aztán Arduino, kicsit kódoljunk. Tök jó volt, hogy lett egy ilyen tök nagy paletta, hogy mikhez lehet amúgy nyúlni. A média design szakon alapvetően sok időt töltöttünk a filmstúdióban, ami nagyon sokat segített. Emellett volt egy kurzusom, ahol a 3D nyomtatással és a digitális tárgyalkotással foglalkoztunk, és a kampuszon is vannak 3D nyomtatóink. A média design szaknak ez a sajátossága, ez a kétosztatúság, ahol egyszerre végzünk kutatást is, illetve játszunk is dolgokkal. Az ideális jelentkező mindenekelőtt szeret kísérletezni, emellett mindenképpen hasznosak lehetnek alapvető informatikai ismeretek és a képalkotás terén szerzett jártasság. A BA képzésről kikerülő hallgatók egyaránt alkalmasak, hogy egyéni, autonóm művészeti pályába kezdjenek, de arra is, hogy a kreatív szakmák, alkalmazott művészetek egyikében helyezkedjenek el. Már a BA legvégén elkezdtem reklámügynökségnél dolgozni, először mint grafikus, aztán mint art director, 5 évig csináltam ezt, és akkor most a Telexnél dolgozom grafikusként. Van egy saját kis vállalkozásom, ahol egyfelől interaktív installációkat készítünk kiállításokra, vagy ilyen nyilvános eseményekre. Amit fontosnak tartok a szakunkkal kapcsolatban, hogy a hallgatók és az oktatók együtt egy olyan családias közeget alkotnak, ami folyamatosan fenntartja az alkotáshoz szükséges energiákat.